Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, ez a kezdőkör, a sportos kibeszélő műsorunk nagyon súlyos, szó szerint akár súlyos témákkal készültünk a mai napra, és hogy mennyire fontos az, ami az első igazi nagy témánk lesz, azt mi itt Fehérváron, az mi sem bizonyítja jobban, mint hogy a hétvégén Székesfehérvár polgármestere Cserpogovics András is posztolta Facebookon szolidaritását kifejezve az öttusázókkal és az öttusa sporttal. Ugye Székesfehérvár a magyar öttusának, és nyugodtan mondhatjuk, hogy a világ öttusájának is az egyik legfontosabb fellegvára, úgy a nevelő műhelyt, az eredményeket tekintve, mint a versenyrendezést. Gyakorlatilag minden évben elmondjuk, hogy nem lehet év fehérvári világesemény nélkül. Hát az öttusa, mint tudjuk, az utóbbi napokban, hetekben nem a legpozitívabb hírek kapcsán került be olyanok érdeklődési körébe is, akik talán annyira nem figyelték eddig ennek a sportágnak az eseményeit, hiszen meglehetősen példanélküli, hogy egy nagy hagyományokkal rendelkező sportágnak a világszövetsége hoz olyan döntést, amely gyakorlatilag megkérdőjelezi a sportág további létét. És itt majd akkor arról is beszélünk, hogy ez valójában egy öntisztító, önmegújító folyamat-e, vagy pedig valami külső kényszer hatására egy őrült dolog. A mai műsor vendégei Kaiser Tamás kollégám, a Fehérvár Média Centrum szerkesztője. Nagyon sok szeretettel köszöntöm Kálnoki Kis Attilát, korábbi öttusa világbajnokot, a Magyar Öttusa Szövetség egykori főtitkárát, aki így módon többszörösen is érintett természetesen ebben az ügyben is, egyébként pedig a 24.hu főmunkatársaként, sportújságíróként is természetesen nem csak öttusával foglalkozik. És itt van Németh Krisztián kollégánk is. Az első, ami eszembe jut, hogy attól függően vagy függetlenül, hogy ki mennyire szereti, vagy érti, vagy követi az öttusát, gondolom, hogy ez a hír, hogy a lovaglást gyakorlatilag a saját szövetsége akarja eltüntetni most az öttusa programjából, ami sok interpretáció szerint magának a sportágnak a végét jelenti, ez azért gondolom titeket is meglepett, még akkor is, ha valaki esetleg így benfentesként tudta, hogy készül valami hasonló. Én nagyon, tehát hogy meglepett, de inkább az lepett meg, hogy tehát ennek 30 éve el kellett volna indulni egy folyamatnak körülbelül, azóta én azt gondolom, hogy látszik, hogy tehát az a sportág, amelyik nem méri föl, hogy melyik irány, hogy el kell kezdeni fejlődni, változtatni azért, hogy versenyképes legyen, az előbb-utóbb arra a sorsra jut, mint most akár az öttusa, hogy itt vergődik. És hogy ennek meg kellett volna történni, hiszen nem véletlenül találta ki annak idején Fábián az egynapos öttusát, mert ő is tudta, hogy valami változtatni kell ahhoz, hogy ez eladható és nézett és sokak számára érdeklődés kiváltó sportág legyen. Mondom, ebben inkább az a meglepő, hogy ez most itt 2021-ben kerül Isten igazából terítékre, hogy egy ekkora változás legyen. Egyébként, ahogy mondtad, nekem az jutott eszembe itt a felkonf közben, hogy hát az a baj, hogy most beszélünk csak igazán sokat az öttusáról. Tehát, hogy nem akkor, amikor tényleg sikerek vannak, mert nyilván Fehérváron, amikor Kovács Laci olimpiai bronzérmet szerzett, akkor nagyon sokat beszéltünk róla, de hogy ez kell ahhoz, hogy tényleg beszéljünk az öttusáról. Persze nyilván ez a világ sajátossága is, hogy arról beszélünk inkább többet, ami negatív, meg amiben bele lehet rugni, de ebben a tekintetben engem ez lep inkább csak meg. Ez az egyik értelmezése valóban a dolognak, hogy a sportág megújításáról van szó, csak hát ennek nyilván egy nagyon drasztikus módja az, amikor gyakorlatilag, hát most már nem tudom mennyire öttusa, hiszen két tusa már gyakorlatilag egy lett, de most egyet úgy, ahogy van, el akarnak tüntetni, illetve helyre hozni egy másikat, tehát hogy a módja eléggé mellbevágó. Én szó szerint pont ezt a jelzőt akartam használni, és hogy mellbevágó, engem mindenképpen mellbevágott, ugyanis hogyha egy összetett sportágnak az egyik versenyszámát kiveszik, az nem átalakítás, hanem lényegében egy teljesen más sportágnak a kialakítása. Tehát ott nem arról van szó, hogy megújítunk valamit azért, hogy piackonformabb legyen, azért, hogy többen nézzék, vagy ezen a címen, mert ezt halljuk 30 éve, ugye, hogy ezen a címen újítgatják meg az öttusát, reformálják különböző módon, hanem ez a sportág alapjait változtatja meg, avagy modern pentaton van lovaglással, vívással, lövészettel, úszással, futással, és hogyha ebből kiveszük a lovaglást, akkor az már nyilván nem modern pentatlon lesz, az valami teljesen más lesz. Tehát nekem mondhatnak bármit, még azt is hajlandó vagyok elfogadni, hogy változtatni kell annak érdekében, hogy olimpián maradjon a műsor, vagy olimpiai műsoron maradjon a sportág,
De akkor azt ne nevezzük modern pentatlonnak, azt nevezzük valami teljesen másnak. Tehát ez egy másik sportág, lesz egy másik összetett sportág. Más skillekkel, más képességekkel kiveszik azt a sportágat, ami a legtöbb alkalmazkodó képességet, a legtöbb ügyességet, a legtöbb kiszámíthatatlanságot rejtette magában, amitől igazából szép az öttusa, a hírvívő, ugye annak idején Kubertenbáró hírvívő történet alapján ezzel indult el, egy lovon indult el. Tehát, hogyha ezt megszüntetjük, akkor azt ne nevezzük modern pentatlonnak. Igen, abszolút egyet tudok érteni. Tehát ezen az alapon egyébként a díjlovaglásnak semmilyen jövője nincsen, ugye, és semmilyen olyan sportnak, amelyben az ember és a ló kapcsolata határozza meg az eredményességet. Azért nem jó ez az összehasonlítás, mert a díjlovagló saját lovát elviszi, igen, elszállítja. Ezt tudom, még, és egyet is értek, de akkor is azért a ló és az ember kapcsolata az egy nagyon sajátos dolog, ami hozzáteszem egyébként, lehet, hogy a tévé közvetítésen nem jön át, de élőben nézni egy lovas számot, és legyen az fogathajtás, vagy díjugratás, vagy bármi más, az szerintem nagyon megkapó, amikor látod, hogy hogyan szelidíti meg a lovas a lovat, vagy épp fordítva. Tehát hát nem is a megszelidítés, hanem hogy hogyan igen, idomulnak egymáshoz, hogyan éri el az ember azt, hogy egyébként rávegye azt arra az állatot, és teszem hozzá, aki már látott harmóniában dolgozó lovat és lovast, az látja azt, hogy a ló az nem tiltakozik, tehát ez kifejezetten élvezi. A lóban benne van ugyanúgy a versenyszellem, tehát ő is meg akarja oldani, és aki ült lóhátra, az pontosan egy boldog az állat, amikor lejön, megpaskolom, mert jól mentem, akkor boldog az állat is. Itt tegyük hozzá, és lehet, hogy ezt a részét rövidre is kéne zárni, mert egyébként elképesztő sok vetülete van ennek a témának. Ugye, mikor Szabados Gábor sportközgazdásszal beszéltem, ő mondta, hogy a tokiói olimpiának ez a bizonyos, hát bizonyos értelemben tragikus esete, amikor a német versenyzőnő ugye azért szállt el első helyezettként, potenciális aranyérem esélyesként, mert a lova nem engedelmeskedett és elindulni se akart. Ez köszönhetően a mai közösségi médiában mindenhol azonnal felkapható, sztorivá alakítható, látványosan megtárgyalható és laikusok számára is döbbenetes erejű történésnek. Ezeknek sokkal nagyobb hatása lett, mint hogyha egyébként az történt volna, hogy mondjuk én láttam olyan világbajnokságot, ahol Sárfoglyi Péternek elszakadt a kengyele, és a ló gyakorlatilag irányíthatatlanul végigment a pályán, minden akadályt levert. Ez a Péter hibája volt. Na, hát azért mondom, hogy nyilván, tehát hogy azt nekem is szakadt le kengyelem, és én végigmentem hibátlanul. Tehát ezt a dolgot tegyük rendbe, hogy a lovaglás az nem csak arról szól öttusában sem, hogy kapsz egy lovat, és ha az rossz, akkor neked annyi. Meg mi az, hogy rossz ló? Tudásodat minősíti, hogy tudsz alkalmazkodni, tudod terelgetni arrafele, vagy nem tudod, mert olyan durva a kezed, mint például ennek a német lánynak, hogy beleakadsz a ló szájába, és a ló azt mondja, hogy fárja, mert nekem fáj. Tehát ez akik jelen voltak, jó, de, azok de látták és tudják, hogy ez lovas hiba volt. Hogy Annikas lő alatt az összes ló így viselkedett volna, vagy a korábbi versenyek. Ehhez ő nem tudott mindegyik. Jól alkalmazkodni. De bocsánat, itt az a baj alapvetően, hogy például, ahogy azt mondjuk, hogy már Magyarország és Lengyelország tud Európában minőségi öttusa versenyt rendezni, ugye ezt Hümér nyilatkozta le a múlt héten, és ebben szerintem nincs is vita, hiszen gyakorlatilag Dzsonkov és Fehérvár, Budapest, Kecskemét kis túlzásra ez a négyes, ahol az európai versenyek forognak, mondom, kis túlzás. De hogy azt is látni kell, hogy ma már nem az van, mint 30-40 évvel ezelőtt, hogy az államtitkárságról leszólnak, és akkor a TSZ-ekből összeszedik a legjobb lovakat, hanem úgy kukázzák kis túlzással össze azokat a lovakat, akikkel lehet öttusa versenyt rendezni, mert a jó minőségi lovak magánkézben vannak, ők meg még bérbe sem fogják adni, mert hozzájuk képest az ő elgondolásuk szerint sokkal kevésbé tudnak lovagolni azok, akik az öttusázóként fölülnek ezekre a lovakra, és nem kockáztatják, hogy bármi baj legyen. Tehát nagyon szűk a keresztmetszet, és amikor van egy ló állomány egy versenyen, annak is van gyakorlatilag egy rangsora, és hogyha kapsz egy nagyon-nagyon jó lovat, akkor azzal és itt van Popeye példája, aki itt volt két vagy három világversenyen Fehérváron, és egy olyan ló volt, aki rendszeresen ledobta. Tehát ahhoz tényleg igazán jó lovasnak kell lenni,
És ledobja a lovasokat. De az nem a versenyző képességét minősíti, hogy egy igazán jó lovas azt is megoldja? Igen, de ha meg kapsz egy baromi jó lovat, aki meg gyakorlatilag annyira jó, hogy vakon végig megy, tehát hogy én ezt az egyensúlyt nem látom benne. Most teszem hozzá az ötusának a másik problémája, szerintem a vívás, ez az egyasszós dolog, hogy baromira számít az, hogy te milyen lábbal kell, iszonyatosan kell koncentrálni. Tehát ezt majd te nyilván alátámasztod, de hogy az, hogy egy asszó, és ebből csinálsz 30 valahányat. Ez már arra mutat, amin az öttusa átment az elmúlt 20-30-40 évben, a vívás sem mindig volt ilyen, tehát nem mindig egy tusra ment, nem mindig volt látványosra megcsinálva gyakorlatilag értelmetlenül. Viszont a lovaglásnál maradva, tehát magad mondtad, hogy kukázzák a lovakat, mégis vannak nagyon jó lovak, akkor ebben van egy kis ellentmondás, mert akkor a nagyon-nagyon jó ló az ahhoz képest jó ló, gondolom. Viszont én azt gondolom, tényleg laikusként, nem ültem soha életemben lovon, és szerintem 3 méternél közelebb nem is közelítettem meg, hogy valóban versenyzői felkészültség és képesség kérdése, és aki elmegy öttusázni, ezt a sportágot választja, az pontosan tisztában van vele, hogy ebben a sportágban ez a kockázat és ez a feladat benne van. Hiszen mindenki tudja, hogy felkerülni arra a lóra, van, aki abba is hagyja valószínűleg, mikor életében először lóra ül és esetleg sokkoló élménye van, sokan nem jutnak el odaig, hogy versenyen is öttusázzanak, talán az utolsó sportág, ami bejön ugye a gyerekeknél is. Javarészt, igen. Tehát, hogy ezt azért felvállalja egy versenyző, és Anika Slói sem lett volna tragikus hős, hogyha aznap éppen nem ez történik vele, mint hogy számos versenyen meg nyert, ő világbajnokról beszélünk, és valószínűleg akkor nem volt baj a lovaglással. Tehát, hogy egy kicsit a lovaglásra most rá lett húzva ez az egész, miközben alapvetően arról van szó, hogy az öttus a szövetség, nem ezek a szövetség, eléggé megkérdőjelezhető módon próbál mindenféle külső nyomásnak megfelelni. De itt bocsánat, még Tokióra visszatérve, az olimpiára visszatérve néhány szó elég. Én Marosi Ádámmal hallottam egy beszélgetést, és ott elhangzott, hogy nem feltétlenül voltak ideálisok a körülmények, mert hogy nagyon messze volt a melegítő zóna magától a lovaspályától, az olimpián is kihűltek a lovak, és ez ott alapvetően problémát jelentett. Zárójelbe zárva. Amire, hogy rácsatlakozok arra, amit te mondtál, tehát, hogy tényleg a saját sportági nemzetközi szakszövetség fúrja meg a saját sportágát, és talán, mintha azt is elhangzott volna, hogy ez a nyomását történt meg. Tegyünk tisztába egy dolgot a lovaglással kapcsolatban, illetve a lovas felkészítéssel kapcsolatban, hogy miért lovagolnak ma úgy az öttusa lovasok, ahogy mondjuk 30 éve még nem lovagoltak, vagy miért más a lovas tudás szint. A Nemzetközi Öttusa Szövetség az imént említett 30 éve, a 92-es olimpia óta kismillió változtatást hajtott végre. Ezeknek a változtatásoknak egy része arra irányult, hogy bizonyos sportágakat fölemeljenek, hangsúlyát fölemeljék, bizonyos sportágak hangsúlyát pedig csökkentsék. A lovaglás az egy hangsúlyos sportág volt régen, még annak idején az én időmben. Itt azért ugye az 1100 pontos maximumhoz képest még annak idején lehetett 200-300-400 ponttal is kevesebbet kapni, de volt miből pontot veszíteni. 120 centis akadályok voltak, 15 ugrás, benne egy 2-es és egy 3-as ugrással. Aztán ez lement 12 ugrásra, 2-es és 3-as ugrásra. De ugyanúgy 120 centi. Tehát Magyarországon olyan pályák voltak, meg mondjuk Mexikóban olyan pályák voltak, Egyiptomban olyan pályák voltak, hogy az ember azt mondta, hogy odament, és azt mondta a lovas edző Mákos Ajtóny, aki nem akárki azért ebben a szakmában, az Aachen-i nagy Dion, ő ott azért döntős volt még annak idején, ha jól emlékszem, Madárka nevű lóval, vagy Özgida, vagy valamilyen nevű lóval. Szenzációs lovas volt az Ajtóny, szegény meghalt már. Azt mondta, hogy apukám, ez lovas szemmel nézve is egy olyan 120-as pálya, ami igen komoly. Na most mi ezeken a pályákon szocializálottunk, és erre a pályára készültünk. A mai világban egy nemzetközi öttusa verseny, ha eléri az 1 métert az akadály, akkor sokat mondok. Egy másik lovasedző, Molnár Tamásnak volt a kedvenc szavajárás, hogy kisfiam, 120 centit még a tehén is ugrik. És valóban ugrik. Tehát valóban simán ugrik a tehén is 120 centit. Tehát, hogyha lecsökkentjük az igényszintet, az elvárási szintet a sportolóval szemben, akkor az a sportoló arra a szakágra kevesebb energiát fordít. Magyarul lehet olyan versenyző, aki évente 3-szor ül lovon, a 3 verseny, és azt mondja, hogy figyelj, én már megtanultam azt, hogy kell ügetni meg vágtázni, valahogy túlélem, beblifflázom, vagy szerencsém van, vagy nincs szerencsém. És
ez alapvetően nem tett jót ennek a sportágnak, vagy ennek a sportágnak a lovaglás szakágának, mert egyébként egyre több olyan eset fordult elő, hogy mint a győzelmi zászló engedeztek az öttusázók a ló után. Teszem hozzá, régen is volt olyan, hogy valaki nulla pontot ment, fölbukott, nem volt jó lovas, köztudottan nem volt. Igen, nem volt jó lovas, pedig az egy szenzációs ló volt amúgy, amelyikkel ment, és föl is borult. Szóval de az, amit most mondasz, van. Azt egyébként, az meg egyébként ugye elég hangos vitánk volt Tomival nemrégiben ezzel kapcsolatban. Ritkán szokott lenni. Hát olyan hangos tényleg ritkán. Azt támasztja alá azoknak az érveit és kritikáját, akik tényleg az egész öttusát veszik ösztűz alá, mert hogyha te is azt mondod, hogy manapság arra ment el maga a szövetség és maga a sporták, hogy minél egyszerűbb, minél könnyebb, minél kevesebb kihívást tartalmazó legyen, ezt te nyilván állam sokkal jobban tudod, az öttusázók, még a legnagyobbak is annak idején is megkapták azt, hogy az öttus az a sport, akkor ahol aki nem olyan jó vívó, nem olyan jó úszó, nem olyan jó futó, de ebben a sportágban tök jó lehet, mert itt a sok közepes összejön. Volt a kivételek, mert magyar bajnok vívó is volt azért öttusázó. De az is egy művészet. Tehát ugye az atlétikán belül például ugye, tehát a 10 próba a külső egyszeri néző számára egy kis túlzása követhetetlen valami, mert 2-3 napig kéne nézni a tévét, és oda kapcsolni, amikor van. De a 10 próbázók az atlétikán belül király. A legnagyobb tiszteletnek. Tehát amikor Usain Bolt kimegy és megtapsolja őket, az nem kérdés. Az öttusának ez a fajta szépsége meg, szerintem nem jó kifejezés. De pont ebben az irányba kellett volna menjen az öttusa. Tehát nekem az a problémám az egésszel, és visszatérve a szabálymódosításokra, hogy 30 évvel ezelőtt ez a kis német emberke, direkt nem mondom ki a nevét, ez nagyon rossz irányba kezdte elvinni az öttusát. Nemzetközi szövetség elnökéről beszélünk. Igen, nemzetközi szövetség elnökéről beszélünk. Abba az irányba kezdte elvinni az öttusát, ami szerintem helytelen. Az öttusának megvan a maga mitosza, és megvan az olimpiai eszmeisége. A mai napig megvan. Ráadásul azt mondják, hogy a legdrágább sport, hát azért ezzel vitatkoznék, mert nem akarok nagyon messzire menni, de mondjuk egy csapatjátéknál jelentősen olcsóbb, elszállásolásba, költségbe, mindenben, de még majd meg azt mondani, hogy sportlövészetnél is olcsóbb, sőt, még egy egyébként díjugratásnál vagy díjlovaglásnál is olcsóbb, hiszen ott neked magadnak kell fönntartani a lovat, itt meg maximum bérled azt a lovat, amit egy héten kétszer gyakorolsz, vagy van olyan szerencsés ország, mint a magyar, ahol 40 ló áll az istálóban, meg 15 Fehérváron is áll az istálóban, és azon képződnek az öttusa lovasok. Tehát ez egy olyan sportág, aminek meg lett volna a helye, és hogyha rossz irányba viszik a fejlesztését, vagy a változtatását annak megfelelően, hogy a kor követelmének megfelelnek, akkor ez lesz belőle. Hogyha megmaradtak volna, és azt mondták volna, hogy gyerekek, ezt mondom 20 éve lassan, nincs olyan ember, aki reggeltől estig nézne egy sportágat. Hiába szorítottátok ezt egy napra, nem találtok olyan nézőt. Nincs olyan tévétársaság, akinek olyan adásmenete lenne, hogy reggeltől estig közvetíteni tudna valamit, még csak úgy is, hogyha másfél-két órákra oda kapcsol. Ellenben van olyan néző, aki képes 5 napon át érdeklődést mutatni egy sportág iránt, és naponta 1-1,5 órát kimegy az adott versenyre. Tehát oltári butaság irányába ment szerintem a szövetség, de hát ugye ez már a múlt, ezzel már nem nagyon tudunk mit kezdeni. A kérdés, hogy minek a hatására ment el, mert itt azért felmerülnek mindig olyan külső igények, ugye erről beszél tényleg a sportközgazdásztól kezdve a laikus nézőig mindenki, hogy valóban egy tömörebb, érthetőbb, jól követhető formába azért, hogy az olimpia programján maradhasson. Ennek ellentmond az, amit te mondasz, mert valóban, amikor 5 napos volt az öttusa, akkor ugyanúgy megnézték az emberek az egyik nap a futást, a másik nap a lovaglást. Hát itt Magyarországon, mondjuk külföldön, hát vagy nyugatabbra, akkor se nézték meg. Tehát ez egyik legnagyobb problémája az öttusának, hogy most minket érdekel, meg még tudunk mondani 4 országot, és lehet, hogy sok helyen, ugye ezt is most már nem, tehát sok interjút, meg sok cikket olvastam és az elmúlt napokban az öttusával kapcsolatban, de ezt is valaki, most nem tudom, nem akkor hülyeségem, de lehet, hogy pont a Vörös Zsuzsa mondta, hogy igen, vannak országok, ahol kifejezetten odafigyelnek a lovaglásra, van megfelelő lóállomány, de nagyon sok országban még ott is, ahol egyébként az öttusával foglalkoznak és próbálják komolyan venni, a lovaglást hagyják tényleg a végére, mert nincs, valahol
gyakorlatilag ló nincsen, nem hát hogy, bérlik, hogy használható ló. Bérlik a lovakat, és órát vesz, ugye lovas órát vesz az ember azért, hogy mástól, nekem, hogy föl tudjon ülni a lóra. Ez valóban így van. Nekem két dolog jutott eszembe. Az egyik az az, hogy ezek szerint, bár nyilván ez csak konspiráció, mert azt nem tudjuk, hogy a NOB nyomására történt-e meg ez a dolog. A birkózóban. De mindegy is, ezek szerint az olimpiai eszméhez a bréktánc és a gördeszka sokkal közelebb áll, mint az öttusa. Falmászás. Szerintem engedjük el az olimpiai eszmét, bármennyire is ragaszkodnék pedig hozzá, én is bocs. Tehát az olimpiai eszmé az ma már dollármilliókban mérhető. Pont ez a másik észrevételem. Ha jól tudom, akkor az olimpia a futball VB után a második legnézettebb sportesemény a világon. Miről beszélünk? Mi a probléma? A VB-t nem fogják tudni megelőzni, és szerintem a második legnézettebb eseménynek lenni világszinten, az azért elég jó biznisz. Hát a biznisz mondod, nyilván mi itt, a probléma? Itt minden bizniszről szól. Egyrészt az is, hogy melyik sportágok kerülhetnek be. Most ne is menjünk bele ennek abba a vonalába, milyen rendőrségi krónikákból illik, hogy mi dönti el mondjuk, hogy melyik szövetség vagy melyik sportág tud bekerülni egy olimpia műsorába. De azért, hogy ha már az öttusáról beszélünk, én kimondom a nevet, mert Fukac értem, hogy nem akarja, ugye Klaus Schormann 30 évvel lassan tölti be ezt a pozíciót. Ez alatt, hogyha 30 évet van egy sportvezető egy világ viszonylatban is viszonylag nagy bázissal rendelkező sportágnak a vezetői székében, az ember azt gondolná, hogy az egy sikertörténet. Hát kik maradnak 30 évig? Akik a focit fölvitték a világ csúcsára, akik az olimpiai mozgalmat, Juan Antonio Samaras, olyan sportvezetők jutnak eszembe minden negatívummal ellen együtt, akikhez óriási sikerek fűződnek. Az öttusa ez alatt a 30 év alatt devalválódott. Szerintem a benne dolgozók hát és élők te szerint is. Sorban meg azt mondja, hogy 30 évig sikerült az olimpián tartani a sportágat, és továbbra is azért megyünk abba az irányba, mert én mondom, hogy továbbra áron is. De milyen áron, és itt akár szó szerint kérdés is kérdezhetem, hogy milyen áron, mert azért itt felmerülnek dolgok, majd mindjárt kicsit talán félig komolyan beszélünk arról, hogy mi léphet az öttusa helyébe. Hát már itt is felmerül, vagy a lovaglás helyébe, már itt is felmerül az a dolog, hogy Schormann esetleg egészen másban érintett, mint egyébként az öttusa szellemiségének a fenntartásában. Hát nyilvánvalóan az egyéni érdek, mint szempont a 21. században, de szerintem a történelem folyamán bármikor az egy viszonylag markáns hajtóerő, hogy kinek mi az egyéni érdeke. Klaus Schormannnak az egyéni érdeke, hogy ő megkapja 4 évente a Nemzetközi Olimpiai Bizottságtól a közvetítési jogokból adott olimpiai sportágakra szóló támogatási összeget. Ez most már nem tudom pontosan mennyi, de szerintem 10 millió dollár fölötti összegről van szó. Klaus Schormann ezeken az összegeken nem abba az irányba fejleszt, hogy a sportágat valóban szakemberekkel megmérje, milyen irányba kellene fejleszteni, abban az irányba fejleszt, hogy 3 lézerpisztolyjal, 4 szöges cipővel és 5 vívós isakkal megvegyen különböző latin-amerikai, afrikai szövetségeket, olyan öttusa szövetségeket, ugye most már van 100-valahány tagállam a Nemzetközi Öttusa Szövetségnek, amiből körülbelül 10-12 az, ahol Európában és Amerikában komolyan foglalkoznak, Kínában komolyan foglalkoznak, Dél-Koreában komolyan foglalkoznak ezzel a sporttal, az összes többi az tulajdonképpen szavazóképként működik. Meghívja az elnököt a monakói kongresszusra, meghívja a dél-afrikai kongresszusra, néha még a feleségével is, és ezek az emberek hálásak. Van olyan pletyka egyébként, hogy pont ennek kapcsán a gánai elnök most benyújtotta a számlát, és azt mondta, hogy vagy fizetsz egy kicsit többet, vagy nem rád szavazok. Tehát azt vegyük tudomásul, hogy ez sportpolitika ezen az oldalon. Ez az ember tulajdonképpen egy szemében elkölti ezt a jelentős összeget. Egyébként magának nagyon tisztes napi díja van, és első osztálya röpköd szanaszét a világban, és egyébként ő ezáltal a Nemzetközi Olimpiai Bizottságon ezek a nagyon stabil ismerős történet, más sportágokból is egyébként. Van erre példa itthon is, és ugye azért ez a fajta szemlélet, ez gyűrűzik lefelé. Tehát neki abból van pénze, hogy az olimpián maradunk. Ő mindent meg fog tenni annak érdekében, hogy az olimpián maradjunk. Bármit is kér a Nemzetközi Olimpiai Bizottság, vagy a Nemzetközi Olimpiai Bizottság közvetítési jogait birtokló OBS nevű
szervezet, hiszen valószínűleg onnan fúj a szél, ők mérik a nézettséget, ők mérik az ismertséget, a kedvelés, stb. És ebben sajnos, és tök igazad van, ebben tök utolsó az öttusa. Uh-huh. Az a kérdés egyébként, vagy hát nem kérdés, mert ezt is sokan elmondták, hogy ha az olimpiáról lekerül az öttusa, akkor mi lesz a sportággal? Hát az lesz, most akkor gondold végig, hogy ez a pénz nem lesz. Hogy a világnak van egy-két olyan országa, mint a magyar, de teszem hozzá az angol is. Ilyen, ahol ugye a legsikeresebb öttusa nemzet az elmúlt mondjuk 10 évben az angol volt, és nem a magyar, vagy nem az orosz, vagy utódállamainak egyike. Most képzeld el, hogy vannak olyan országok, ahol egyébként az olimpiai sportágat hasonlóképpen dotálja, mint az állam. Mondom még egyszer, a magyar meg az angol ilyen. A Magyar Öttusa Szövetség abból él, hogy az állambácsi ad neki egy szabad szemmel jól látható összeget, évi 800 millió forintot körülbelül, és ezt azért adja, mert olimpiai sportág. Ha nem lesz olimpiai sportág, akkor nincs ez a 800 millió, akkor bekerül az öttusa a nem olimpiai sportágak szövetségei közé, és készül majd a nem olimpiai sportágak világjátékokára. A 800 millióhoz képest körülbelül mondjuk egy ilyen 8 millió forintos állami támogatással. Ebből a 800 millióból tartják fönt az egész piramist. Na, akkor mondok egy számot. Mondjatok egy számot, hogy effektív ma Magyarországon hány olyan professzionális öttusázó van, aki ebből meg tud élni ebből a sportágból? 4. Hát mondjuk van 4 férfi, 4 nő, én ezt szoktam mondani, tehát körülbelül 8. Az összes többi az vagy iskolás még, és ezért nem kap pénzt, vagy pedig teljesen amatőr, van egy 1000 fős körülbelül utánpótlás bázis, de mindenki amatőr. Akkor mondjatok egy számot, hogy hány ember él ebből edzőként, sportvezetőként, 80. Szövetségi alkalmazottként. Tehát mondjuk nagyjából igen. És akkor nem beszéltünk azokról, akik mondjuk versenybírák, és az évi 6-8-10 versenyen ugyanúgy napi díjat kapnak, ugyanúgy ebből a tortából. Tehát lényegében a torta omlik össze, és esik be, és lesz belőle egy nagy katyvasz. Magyarul vége van a sportágnak. Angliában ugyanez a helyzet. És ilyen szempontból azt kell mondjam, hogy én megértem azt a Magyar Öttusa Szövetségi vezetést, aki a mai napig nem adott ki hivatalos közleményt. Na, ezt akartam mondani. Sehova, hogy neki mi az állásfoglalása, mert fogják a fejüket, és azt mondják, hogy úristen, ha ezt mondom, leharapom az egyik ujjamat, ha azt mondom, leharapom a másik ujjamat. És nincsen számukra jó megoldás, vagy jó kommunikáció, mert persze, hát milyen dolog az öttusa lovaglás nélkül, hát az már nem ottusa. De viszont nekünk menni kell arra, amit ezek mondanak, mert ha nem maradunk fönt az olimpiákon, akkor végünk van, mint a botnak. Hát akkor se neked nincs állásod, egyéni érdek, se neked nincs, az 50 edzőnek nincs, akit finanszírozunk egyébként ebből a pénzből, mert egyesületi támogatásból leadják az egyesületek, ebből a pénzből fizetik az összes edzőt, itt Fehérváron nem tudom hány öttusa edző dolgozik. Tehát ez így omlik össze a piramis, mint egy kártyavárpok. De az viszont teljesen egyértelmű, hogy meg kell újulnia a sportágnak, mert 2019-ben junior Európa-bajnokságon ugye nemhogy nem kellett a lányoknál selejtezőt rendezni, a 36-os döntő nem volt meg. Tehát, hogy amikor arról, mert eddig legalább az volt az öttusában, lenne ugye nagyon széles a bázis, nagyon-nagyon sok gyerek van, és ugye ez a piramis, ez így szűkül fölfele, de ez már, azt gondolom, hogy ez már egy nagyon abszurd szűkülés, amikor egy Európa-bajnokságra nem tudsz 36 lányt összehozni. Hát ugye ehhez képest nemrég is bejelentették, hogy itt Fehérváron Nemzeti Öttusa Akadémia lesz, ami gyakorlatilag a lehetőségek bővülését jelenti infrastruktúrában nyilván elsődlegesen, meg gondolom valamennyire pénzben is, és hát az az érdekes, hogy amit Sormann kapcsán kicsit ilyen korrupciós felhanggal mondunk, hogy az olimpián tartás az neki egy merül anyagi érdek, ezek szerint ez az anyagi érdek, ez lentebb is létezik, csak akkor azt mondjuk, hogy ez már nem korrupció, hanem a maga az, hogy egyáltalán edzőket lehessen fizetni, hogy sportolók kaphassanak pénzt azért. A rendszer így működik, ezen keresztül működik. Tehát azok az országok, ahol az olimpiai eszme fontos, és ezért az állam támogatja az olimpiai sportágakat, szövetségeket, stb. Ott a rendszer az ezen múlik, de hogy fönt vagy a programban, vagy nem vagy fönt a programban. Ezért nagy ár az öttusában mondjuk a lovaglás kivétele a sportágból? Mert akkor ezek szerint ez a motivációja. Hogy ez valós veszélye, hogy mondjuk ha bemarad a lovaglások, majd nem nézik az öttusát, ezt én nem tudom megítélni. De hogy akkor mi az, amit meg kell tennie az öttusának azért, hogy a programon maradjon? Mert nekem az, hogy és akkor itt rátérhetünk, hogy mi lehet a lovaglás helyett, nyilván nem ugyanarról a sportágról beszélünk, már bármit tesznek be.
tehát hogy mi az az ár, amit valóban meg kell fizetni ezért, hogy ez az olimpiai sportág maradjon? Itt úgyis az lesz egyébként a kérdés, hogy ha valóban meghozzák ezt, vagy meghúzzák ezt a lépést, hogy mondjuk 10 év múlva majd miről fogunk beszélgetni. Mert éles, vagy tehát nem ennyire éles a kérdés, de ugye azért hasonló vérnyákolás volt a Forma 1-ben, a turbomotorok bevezetésekor, és azt mondta mindenki, itt a sportág vége, mert eltűnt az egyik legfontosabb része a sportágnak, a hang, a zaj, amitől Forma 1 volt, a Forma 1, 300 ezeren volt, aki Mexikóban a Forma 1-es futamon, tehát, hogy és én is utált, én kint voltam az első vagy második évben a Forma 1-en, mikor ezek a turbomotorok jöttek, és a Porsche szuperkupának jobb hangja volt, és tényleg csalódottan mentem haza, és tudom, hogy egészen más a példa, de hogy vannak sportágak, ahol meg kell húzni, mert meg kell hozni lépéseket. Itt lehet, hogy ez most egy olyan, ami fáj, és sokaknak nem fog tetszeni, de lehet, hogy egyébként ez fogja majd adott esetben magával hozni az 5 vagy 4 tusa. Lehet, hogy megoldottad a dilemmát, mert a Forma 1 is be akar kerülni az olimpia mezőnyébe, akkor lehetne a lovaglás helyett autóverseny. Például, vagy bréktánc, falmászás. Nem tűnik kicsit elrugaszkodott a ötletnek, mint mondjuk a kerékpár, ami egyébként egy baromi jó sport, bármelyik szakágát nézzük, ráadásul mostanában ugye tele vagyunk profi szinten is magyar sikerélménnyel. Ez a Vasda Tablankának egy újabb sportágon sikeres lehetne. Vagy Walter Atti megtanul egy tusra vívni, és akkor utána leevickéli a 200 méteres úszást. Tehát, hogy nyilván alapvetően egy teljesen abszurd feltételezés, hogy mondjuk most legjobb versenyzői korban lévő 25-28 éves öttusázó tanuljon meg úgy kerékpározni, ahogy egy triatlonos tud, minimum, vagy bármi mást, és hát amit rebesgetnek, Krisztián, lehet, hogy neked jön el egyébként az időt, hogy az e-sport kerül be ötödikként. Nem, most elkerekedtél. Nem vagy nagyon fifás, nem vagy nagyon fifás? FIFA, de nem, szerintem azért e-sport. Nem vagyok e-sport rajongó, de FIFA-t azt szeretem, igen. Nem, hát nyilván a breaktáncnak kell bekerülnie, mert az sokkal menőbb, meg új hullámos, meg szeretik a fiatalok. És nem akarom bántani a breaktáncosokat, se a falmászókat, se a gördeszkásokat. Trampolin. Tehát nem akarok senkit megbántani, de ezen az alapon tényleg akkor legyen breaktánc, mert azt nézik a fiatalok. Ez baromi nehéz egyébként, mert tényleg, tehát hogy én a fociban a VAR ellen vagyok rettentő módon, és tényleg ott nagyon hagyomány tisztelő vagyok, de igen, tehát ez nagyon nehéz kérdés, hogy azt mondod, hogy igen, mert vannak nagyon nagy hagyománya a bíró sportágaink, akár csak nekünk, vagy akár tényleg a globálisan nézve, és közben meg azt látod, hogy egyébként tényleg mondjuk az e-sport hogy tör előre, és nem tudod azt mondani, hogy nem kezdesz el vele foglalkozni, és fáj tőle, és viszketsz tőle, meg minden, de nem tudod azt mondani, hogy figyelj, nem foglalkozom vele, mert elmegy melletted a világ, és ugyanez, hogy breaktánc, meg gördeszka. Hát egyébként az Extreme Gamesnek már a 90-es években is brutális nézettsége volt. Igen, de én azért sportnak tudom tekinteni a breaktáncot, meg a gördeszkát, fizikum kell hozzá koncentrálni, technika, gyakorlás. Az e-sportot, bocsánatot kérek, én nem tudom, tehát nekem is van fiam, aki legszívesebben 0-24-ben lolozna, és tudom, hogy milyen izgalmas, és maga abban a virtuális valóságban az egymással való kommunikáció, a versenyszerem, a taktikának úgy megvan a szerepe, de akkor sem tudom. Én nem tudom, lehet, hogy marad ilyen, ezzel együtt lehet, hogy ez lesz a megoldás, vagy kukat szerinted mi lesz a megoldás itt végül is, mert a lovaglásnak úgy tűnik messzeltek, legalábbis jelenleg, bár már az is felmerült, hogy majd csak Párizs után, meg hogy egyáltalán. Hát, hogyha átülök a józanabbik nem elfogult székembe, akkor abban egyet kell értsünk, hogy valamit kell tenni, vagy kellett volna tenni még inkább, és nem abba az irányba, amelybe a kis pojáca vitte a sportágat, a német pojáca. A modern sportok alapvetően tömegalapúak. Azok a sportok működnek, amelyeket széles tömeg vonz, széles tömegnek van saját tapasztalata benne, valamiféle saját tapasztalata. Hát az öttusa nem ilyen. Te nem mész le hétvégén öttusázni. Ugye az öttusában pont az a szép, hogy egy olyan teljes ember kell hozzá, aki nagyon-nagyon széles spektrumban képes, ha nem is világszinten az egyes szakágon, de azon a szinten kiemelkedően teljesíteni. Tehát nagyon kevés olyan ember van, nézünk egymás szemben, aki képes lovagolni is, vívni is, lőni is, úszni is, és futni is, és ezt összerakja, és ebben még versenyt is csinál magának. Na ezért nincs sok öttusázó a világban.
ahhoz szerintem, hogy ezt az öttusát nem modern pentatlonként, mert ahhoz ragaszkodom, hogy az, hanem valamilyen más néven tovább vigye ez a nemzetközi szövetség, ahhoz olyan irányba kellett volna kutatni, hogy mik azok a sportok, amik egyébként a 21. század első felében, és várhatóan mondjuk a közepéig vagy a végéig népszerűek lesznek. Merre irányul, milyen irányt mutat a sporttági hierarchia, milyen irányt mutat a sportszerkereskedelem, milyen irányt mutat egyébként az e-sport, hogyha erről beszélgetünk, mennyire szélesedik és milyen dinamikusan szélesedik. És ebben az irányban tapogatóztam volna, de azt semmiképpen nem csinálom, hogy kihirdetem A napon, hogy 90 percet csökkentem az öttusa versenyidejét, és 3 nap múlva azt mondom, ja, de bocs, rám szóltak, hogy vegyem ki a lovaglást, kiveszem, és akkor holnap utántól ez már nem lesz benne. Tehát ilyet nem lehet csinálni. Ilyet egy autókereskedő sem csinál, mert az autókereskedő megszüntet egy típust, utána 20 évig vagy 15 évig gyártatja hozzá az alkatrészt. Tehát van egy kifutása. Kellene kifutása egy hát melyik lány, Gulyás Michel. 21-22 éves, óriási tehetség. A 21-22 évében ráadozott most már 6-8-at, hogy megtanuljon vívni, megtanuljon lovagolni. Neki kellene kifutnia egy 10 évet, hogy ezt lehet, hogy az életében nem játszott mondjuk PlayStation-nel. Most akkor mit csinálna? Vagy nem kerékpározott, vagy nem falmászott, ugye ezek az ötletek merültek föl. Tehát most mit csináljon? Ugyanakkor fölnő egy korosztály, mondjuk aki mostani 12-13 évesek, aki azt lehet mondani, hogy gyerekek, 2032-ben majd ez lesz a sportág, ti már arra készültök. És akkor ezt lehet párhuzamosan kifutatni, de azt, amit most csinálnak ebben a Nemzetközi Ötös a Szövetségben, ez szerintem minősíthetetlen, és egész egyszerűen fölháborító sportolói szemmel nézve is, sportvezetői szemmel nézve is, újságíró szemmel nézve is, teljesen mindegy, hogy melyik székenbe ülök, ez engem elborzaszt. Hát ez arra rémel, amit ugye én mondtam, hogy 30 éve lehet volna kezdeni ezt a megújulást. Én nem vagyok híve ennek a megújulósdinak, őszintén szólva. Tehát ami öttusa, az öttusa. Persze jobb, ha egy napban van sűrítve, sokkal népszerűbbé teszi, de én ebből de a szempontból... De miért népszerűbbé tette? Nem tette népszerűbbé. De attól még, tehát... Nem tudom, én elég ilyen, lehet, hogy most hiperkonzervatív vagyok. Tudod, mi a legújabb... Tételezzük föl, hogy marad ez a lovaglás. Tudod, mi a legutolsó? Az 5 napos öttusából elvitték 1 naposra, most 90 perces. De egy világkupa verseny, vagy egy világbajnokság az úgy fog kinézni, ez a 90 perces döntő, amit ők állítólag közvetíteni fognak, és ez sokkal látványosabb és sokkal klasszabb lesz, hogy 4 napon keresztül versenyeznek előtte. Tehát visszatértek a 4 napos öttusához. Ja, igen, a magas, igen. Tehát igen. Ugye egy olyan selejtező sorozaton, meg mit tudom én, mind kell végigmenni, hogy míg a végén azt mondják, na itt van a 90 perces öttusa, nagyon klassz. 4 napig tolják ugyanúgy. Tehát nem, hogy rövidebb lett, hanem hosszabb lett. Nem, hogy nézhetőbb lett, hanem nézhetetlenebb lett, és nem, hogy olcsóbb lett, hanem sokkal-sokkal drágább lett. Mert egyébként mit fogsz csinálni azzal a versenyző, mit fog csinálni az a versenyző, aki mondjuk azt mondja, hogy figyelj, 10-én kezdődik a verseny, de nem tudom, hogy 11-én én még ott leszek-e, vagy kiesek, mint szar a vonatból. Most akkor 15-éig foglaljak szállást, vagy csak 11-éig? Ha 15-éig fog szállást repülőjét, akkor... De a teniszezőnél is megvan. Tehát a teniszező is elutazik egy tornára, és főleg adott esetben hát jó, az elején... A tenisz az egy világnemzet sport, és közvetítető sport, ez meg nem. De az elején, amikor pontokat mész gyűjtögetni, egyáltalán fölkerülj a világra a listára, és tehát ott te saját magad fizeted, és elmész, eljössz mondjuk Székesfehérvárra versenyezni, és elindulsz a selejtezőben, most például volt egy torna a selejtezőből. De akkor elindulsz lokálisan, nem pedig Dél-Koreából jössz Magyarország egy virágkupa versenyt. Tehát ez már sportág csúcsa, van, ez a grenzlemekről beszélünk. Többsebből érzik a történet. Te, ha te lennél az elnöki székben, milyen döntést hoznám, milyen lenne az öttusa? Hát ez egy nagyon-nagyon összetett dolog. Nem tudom az igazi motivációját, hogy valóban igaz-e ez az OBS felőli nyomás, iszonyatos nyomás, mert hogyha ez igaz, akkor azzal nem tudsz mit kezdeni. Tehát, hogyha te tényleg azt mondod, hogy figyelj, nekem muszáj sportágom olimpián maradjon, mert ha nem, dől az egész rendszer, ezt el tudom fogadni, ez egy nagyon-nagyon komoly érv. De akkor inkább azért lobbiznék, hogy elfogadtuk, oké, kivesszük ezt, akár még a vívást is kivesszük belőle, mert az is egy kicsikét nehézkes, mert most ugye szabad ég alatt állítanak föl pástot ezért a
minek nevezik ezt a létravívás, vagy mi a búbánat, vagy bónuszvívás, bónuszvívásért, érte. Tehát olyan dolgokat követelnek meg a rendezőtől, ami egész egyszerűen nonsens. Na mindegy. És azt mondanám, hogy oké, kérek szépen 3 hónapot, kidolgozzunk egy konkrét tervet, hogy 2032-ben hogyan, melyik 5 sportággal fog kinézni az öttusa, csak nem modern pentatlon lesz a neve, hanem nem tudom én micsoda, 21. századi pentatlon, nem tudom. Tehát valami teljesen más. És én azt mondom, hogy egyébként, ha valóban leülnek sportközgazdászok, valóban leülnek okos emberek, és nem a kispojáca, a kispojáca zsebében lévő egyébként általam nagyon tisztelt Jánusz Pecsák, aki már nyugdíjas, de fölvesz ugyanén napi díjat, mint sportigazgató, és a fizetést a szövetségből, és nem a Joël Buzú, aki szintén kiváló ötusázó volt, és francia sportdiplomában egy a lényege, hogy ott legyen a NOB környékén, és egyébként sertepert ilyen, nem ezek döntenek, hanem valóban szakembereket bíznak meg azzal, hogy szélesebb körben megvitatva elfogadottát tegyenek egy ötösát, és kivezetik az egyik felét, és bevezetik a másik felét a sportágba, akkor azt gondolom, hogy mondjuk 2032-től lehetne valami más csinálni, de 28-tól semmiképpen. Hát állítólag, jogos, hogy mondjak még egyet, hogy milyen ez a kispojáca. A 28-as olimpián Los Angelesben mutattak neki, kiment 3-4 év, mutattak neki egy helyszínt, hogy ők úgy gondolják, hogy itt lenne az ötösa ezen a 15 000-es stadionban, és ez a hát nem, majdnem csúnyát mondtam rá. Tehát ez a kis majdnem kispojáca, ez kispojáca, hogy összehúzta a szemüket, és azt mondja, nem, ez itt nem lehet, nekünk 40 000-es stadion kell, mondta. Hát mire? Hát a 4 000 is sok, könyörgöm. Tehát na neked de... olyan helyszínt kéne találni, ahova nem kell a néző menjen, hanem helyből ott van. Tehát ez kis túlzással, én azt mondtam, hogy te vidd be az olimpiai faluba a kombinált számot, mert ott legalább biztos, hogy lesznek sportolók. Ott van 10 000 sportoló, abból 3-4 000 ott megáll, és azt mondja, hát mi ez itt, érted? Itt valami lézerek villognak és lövöldöznek, meg közben futogatnak rajtszámmal, ez egy érdekes dolog. Tehát akkor legalább lenne valami közönség. Tehát neki nem rossz irányba gondolkodik az ember. Őnek ilyen megalomán mániája van, stadiont épített, uszodát épített a stadionba, egészen szürreális, olyan költségbe veri a rendezőket, nem a ló miatt nem tudják megrendezni. A lovat Tanganyikán bérlek 30-at. Mert Tanganyikán is van lovaglás, meg mit tudom én hol, mindenhol van. 30 lovat kibérelni, tisztességeset, egy jó szakember által bármikor megteszem, és messze nem akkora költség, mint fölépíteni egy öttusa stadiont, értelmetlenül. Én azért arra is kíváncsi leszek, mert hogy Maros Ádám azt mondta már az imént említett interjúban, hogy ők a végsőkig el fognak menni, akik aláírták több százan ezt a nem is tudom nyilatkozatot. Én valamilyen szinten egyetértek velük. Nekik az életükről van szó. De figyeljetek, az a baj ezzel. Ha én versenyző lennék, én is elmennék. De az a baj, hogy aláírt a 605 tusázó, és gyakorlatilag, tehát ennyi. Tehát ennyi az elmúlt 20 év, meg napjaink 5 tusázóinak a száma körülbelül. Tehát hogy ez megint, tehát az a, és megint ez egy kérdés, amit Krisztián is feszegetett, vagy most akkor tradíció, vagy tényleg az olimpia eszméje, ami már dollármilliókban mérhető, versenyzik egymással? Hát ugye ez a baj. Igen, ez nyilván egy lefutott verseny, a hozzám hasonló romantikusok vagy, akik tényleg ezt üzték, ezt a sportot, és emlékeznek a nagy időkre, biztos úgy vannak vele, hogy ez egy visszafordíthatatlan. Ez egy elvesztett csata nyilván, ha abból indulunk, hogy milyen eszme társult az öttusához, és hagyjuk is még Kuberten, bár azért mégiscsak a nyári olimpiai játékok atyáról beszélünk. De ahogy te is mondtad itt adás előtt, már Juan Antonio Samaranch azt mondta Barcelonában, hogy ez így nem jó, hogy a militarit 40 000-en nézik, az öttusát meg 4 000-en, kis túlzással, miközben a militariban ugyanúgy lovagolnak, mint öttusában, csak valamiért csak az mégis látványosabb. Hát ők saját lóval úgyhogy mennek, ezt a meccset biztos elvesztette már a romantika meg az eszme ugyanakkor, és akkor ez most már az adás zárszava is egyben, mert tényleg jól átbeszéltük a témát, és még mennyi mindent lehetne. Azt gondolom, hogy azért fehérváriként, magyar sportszeretőként tényleg azért kell szurkolnunk, hogy ne a általad kispojácának nevezett úriember maradéktalan törekvései érvényesüljenek, mert azért amikor én, és volt itt is úgy bent Vörös Zsuzsa vagy Kovács Saci még akár az idén vagy az elmúlt hónapokban vendégként, hogy megkérdeztem, hogy fog kinézni ez a másfél órás öttusa, és nem tudják. Tehát akkor, amikor egy holnap után bevezetendő változásról nem tudja a sportoló, hogy az mit jelent, persze hol meglepő az, amikor másnap meg bejelentik, hogy nem lesz lovaglás. És azt hát tudják, hogy mi lesz helyette?
Tehát igen. Úgy jelentenek be, hogy fogalmuk sincs. Tehát ez tökéletesen minősíti ezt a nemzetközi ötös a szövetséget. Ez egy ilyen gitegy lett. Az még egy kérdés egyébként, hogy egyébként melyik más szövetség az, amelyik ilyen blamát, vagy ilyen más szövetség vezetés az, amelyik ilyen blamát túlélne. Tehát most el tud képzelni, hogy a FIFA-nál a gyerekek, akkor hónaptól nincs lesz, nem tudom, mi lesz helyette. Hogy akkor hogy tartsuk féken a Sok az a 22 ember, akkor mégis inkább kis pályázni kéne, de... Vagy inkább több legyen nagyobb pályázni. 80 ezer stadionban, igen. Nonsense. Hát meglátjuk minden esetre, mi nagyon bízunk benne, hogy azért Fehérvár, illetve Magyar Öttusa sikereket fogunk még tudni közvetíteni, ezekről beszámolni. Nagyon szépen köszönöm, Lukasz, hogy eljöttél. Jó volt hallani azokat a benfetes infókat, amik neked a rendelkezésedre állnak. És hát köszönöm nektek is, hogy itt voltatok. A kedves nézőknek pedig a figyelmet, viszontlátásra.